Üdvözöllek! Múlt héten belevágtunk az iskolaszezonba. Ott hagytuk abba, hogy egyrészről a szezon évről évre rövidebb lesz, másrészről egyre korábban kell az előrendeléseket is leadni a nagykerek felé. Sajnos a multiknak is fontos ez az időszak, mert ilyenkor tudják visszaszoktatni a nyaralásból hazatért vásárlókat. Nem is sajnálják a pénzt a reklámra. De mit tehetsz te, egy hazai kiskereskedő ebben a helyzetben? Lássuk! Az iskolaszezon a legfontosabb időszak a papír-írószerkereskedők életében. Nem csak a legerősebb lakossági forgalmú hónapokat jelenti, de ekkor lehet a legtöbb új törzsvásárlót is megszerezni. Számolj csak ki, hogy a te városodban, kerületedben hány elsős kezdi meg a tanulmányait idén. Hány kétségbeesett elsős anyuka próbál eligazodni a tanító néni listája és a polcon lévő tanszerek rengetegében. Hány potenciális háztartás jelent ez, akiknek most be kell jönni a boltodba, és rajtad is múlik, hogy valóban bejönnek-e, és hogy hányszor teszik meg ezt újra az év során. Eleged van már belőle, hogy szeptemberben a szülők olyan listával mennek be hozzád, amiről a papírszögmérőn és az ecsettálon kívül már mindent megvettek? Akkor előzd meg ezt a helyzetet. Nem lehet túl korán elkezdeni az iskolaszezonra való felkészülést. Sőt, jobban teszed, ha egész évben azon munkálkodsz, hogy minden elsős anyuka nálad kezdjen. A multik arra törekszenek, hogy minél később induljon a szezon, minél dömpingszerűbb legyen, és minél több háztartást rángassanak be a saját láncukba. Eszközük az árleszállítás és az akció. Csatornájuk a média, az óriás plakát és az akciós újság. Ezekben nem tudsz velük versenyezni. De a szülők segítőkész, szakértő eladót csak nálad találnak. Sőt, ha nálad vásárolnak, akkor szét tudják osztani a nyári hónapokra az iskola kezdés egyszeri költségét. Azaz, júniusban megvehetik az egyik gyereknek a tanszereket, júliusban a másiknak, és akkor augusztusra csak a tankönyvek maradnak. Vagy akartak már hozzád visszahozni olyan silány iskolaszert, amit a multiban vettek meg akcióban? Látod? A minőségben is te vagy a jobb. Tehát neked ezeket az előnyöket kell kommunikálnod. Ezekben jobb vagy, mint a multik, de rajtad kívül nem fogja ezt elmondani a potenciális vevődnek senki. És akkor itt merül fel a kérdés, hogy hogyan jutsz el a szülőkhöz. A leendő törzsvevőidhez. Lássuk ezeket is sorba. Ott kell, hogy legyél minden környékbeli óvodában. Egész évben, állandóan. Támogasd a szomszédos óvodákat minden hónapban valamivel. A legcsekélyebb segítséget is szívesen veszik. Rendszeresen adj ötleteket az óvónéniknek, Mikulásra, húsvétra, farsangra, és így tovább. A neten is találsz számos jó ötletet, de a kreatív beszállítóid is tudnak segíteni. Plakátolt ki már jóval a ballagás előtt, hogy nálad már lehet iskolatáskát venni a nagy csoportos ballagóknak. Ha korábban már támogattad az ovit, akkor szívesen kiteszik a felhívásod a fali újságra. Szervezz kreatív foglalkozásokat az óvónéniknek, akár a boltodban. Készíts egy kosarat a boltod logójával, és néha vigyél gyümölcsöt a gyerekeknek. Minden szülő a te üzletedről fog beszélni, egymásnak fogják adni a címet. Bármikor elkezdheted, ha eddig még nem csináltad. Az idei suli szezonhoz sincs még késő, és még segíthetsz is. Jövő héten itt folytatjuk, addig is több vevőt és több profitot kívánok. Illetve ne feledd, van megoldás, és a Vectra segít neked.